Sziasztok! Ma is hoztam nektek egy kis rövid videót, és ma kifejezetten szeretnék egy kicsit beszélni arról, hogy mennyi minden áll lehetőség, mennyi minden áll rendelkezésedre a pillanatban, mennyi mindent figyelhetsz meg a pillanatban, és annyira hihetetlen, hogy beleragadunk a kis fizikai valóságunkba, veszekszünk, kiabálunk, mérgesek vagyunk, dühösek vagyunk, türelmetlenek vagyunk, kibillenünk folyamatosan a lelki egyensúlyunkból, mert rossz dolgokat figyelünk ugye meg, pedig rengeteg végtelennyi lehetőséged van a pillanatban megfigyelni olyan dolgokat, amiket eddig még észre sem vettél, vagy el sem gondolkodtál rajta. És igazából ez a mai üzenet, hogy nem mindegy, hogy mit figyelünk meg, hogy mire fókuszálunk, hogy mit engedünk be a fizikai valóságunkba, az sem mindegy, hogy milyen érzelmeket táplálunk, vagy futtatunk. Ugyanis nagyon sok érzelem hozzánk, szokink ránk, ragad, és nem tudatosan, de viseljük őket. És igazából észre sem vesztük, hogy mindenre reagálunk, és mindenre van egyfajta reakciónk. És nem is tudatosan, hanem egyszerűen hozzászokik, és ingerből reagálunk. Mindenre, mindenkire. Ezért nagyon fontos, hogy tudatosan ott legyünk a pillanatban, hogy észrevegyük, hogy a programjaid alapján reagálsz. Megfigyelsz olyan dolgokat, amik elszomorítanak. Mert hozzászoksz, mert így vagyunk programozva. Ezért a legtöbb ember a Földön boldogtalan, mert olyan dolgokat figyel meg, ami elszomorítja őket. Ezért nagyon fontos, hogy észrevegyük, hogy nagyon sok érzelem, nagyon sok gondolat és nagyon sok minden ránk ragadt, és azt hiszed, hogy ez én vagyok, vagy ez az én valóságom. És nem vesszük észre, hogy egy pillanat alatt te képes vagy fókuszt cserélni, valóságot cserélni. Bármire képesek vagyunk, kedveseim, és egy olyan fizikai valóságot figyelünk, bár mindenki a sajátját figyeli, azt szerint reagál, azt szerint él, azt szerint hoz döntéseket. A döntéshozatalaink is olyanok, hogy félünk belevágni az újba, félünk kockáztatni, folyamatos a félelem. A félelem az egyik legelősebb energia a Földön, a félelem, ami az emberiséget vezeti. És gyakorlatilag a félelem energiával olyan dolgokat teremtünk meg a fizikai valóságunkba, hogy nem is gondolnánk, hogyha folyamatosan áramolnánk az élettel, meghoznánk a döntéseket félelmek nélkül, mert megérted, hogy minél jobban kilépsz a komfortzónádból, annál többet tanulsz önmagadról. Félelemmel nem nem élhetünk teljes életet. Egyszerűen nem. Tudnunk kell kockáztatni, és meg kell értened, kedvesem, hogy minden a lelki fejlődésedet szolgálja. Minden és mindenki. Egyáltalán nem mindegy, hogy tehát nincs két egyforma ember, aki ugyanazt a fizikai valóságot nézi. Ha együtt éltek, ha együtt dolgoztok, ha legjobb barátok vagytok, sem egy fizikai valóságot néztek. Nem ugyanúgy látjátok a dolgokat, nem ugyanazokat figyelitek meg. Nincs két egyforma megfigyelő. Éppen ezért nagyon fontos, hogy te a saját valóságodra, saját magadra ráeszmélj. Megértsd, hogy itt vagy. Megértsd, hogy ez az egész játék, mert játszani jöttünk le. És igen, vannak szabályok a fejlődésedért. Vannak kellemetlen szituációk, vannak fájdalmas szituációk, mert az érzelmek által növekszünk. Növekszünk spirituálisan, érzelmileg, mert nagyon sokszor a fájdalom hatására te elmész egy olyan irányba, ami épp nem szolgál téged, mert nagyon sokan rombolják a fizikai testüket, a mentális egészségüket. Olyan, mint depresszió, kedveseim, nem létezik. Aki tud angolul, megérti, hogy a depresszió szó jelentése deep rest. Az azt jelenti, hogy ilyenkor, amikor depressziósak vagyunk, nagyon mélyen vagyunk önmagunkban, az érzelmeinkben.
amikor az ember megérti, hogy a nyelv, a különböző nyelvek, amiket létrehoztunk, azt szolgálja, mert egy nyelvben nem tudunk kibontakozni, kedveseim, ennyire sokszínűek vagyunk. A lélek egy nyelvben nem tud kibontakozni. Amikor megértjük, kedveseim, hogy minden nyelv, minden kultúra, és minden, ami azért hoztunk létre, hogy megértsük, hogy különböző kódokat rejtettünk el, és aki figyel, odafigyel, megérti, hogy miről szól ez az egész. Megértjük, hogy játszani jöttünk le, hogy minél jobban, minél több mindent tapasztaljunk meg, és itt nem csak a jó dolgokat értem, mert a tapasztaláshoz ugyanúgy hozzátartoznak a fájdalmas tapasztalás. De addig fájdalmas a tapasztalás, amíg te fájdalomként éled meg. Miért? Mert nem tudunk elengedni, mert ragaszkodunk a fájdalmainkhoz, mert szeretjük sajnáltatni önmagunkat, mert ha a legjobb nem is lehetek, de a legrosszabb élet lehet az enyém. És ez az, amit az emberiség legnagyobb hibája, hogy szeretne valamiben legjobb, legrosszabb, de leglenni. És ez az, amit észre kell, hogy vegyetek, hogy annyira ragaszkodunk a fájdalmunkhoz, a múltunkhoz, a traumáinkhoz, a sebeinkhez. Szeretünk róluk beszélni, mert semmi másról nem tudunk beszélni. Miért? Mert nem értjük meg a működésünket, nem látunk rá a hatalmunkra. Te vagy a teremtő, te hozod létre a fizikai valóságodat, a fókuszoddal. Ezért fontos, hogy gyógyuljunk. Letegyük azokat a dolgokat, embereket, szituációkat, munkahelyeket, gondolkodásmódokat, amik nem szolgálnak. Így növekszünk, így nő a tudatod, hogy megérted, hogy bárki lehetsz, bármit elérhetsz, ha hagyod, hogy a szíved vezessen. Mert szív által teremtünk, és szív által hozhatunk létre fantasztikus dolgokat. Ha te nem köpködsz, nem beszélsz, ki nem ítéled meg az exedet, a partneredet, az embereket körülötted, hanem mész és haladsz a saját utadon, a saját tempódban. Köszönöm.